A szigor kora bűnösnek talált, stengerbe vetett egy boszorkányt. Gyermekeit elragadták, úgy tartja a mese, egy nap eljön, hogy a tieidet elvegye. Szirén. Az Egyesült Államok parti őrsége, Jacksonville, Florida. Jó estét, hadnagy. Lydia Clarkson, FBI Atlanta. Jó estét. Polsz hadnagy. Isten hozta nálunk. Fogalmunk sincs, mi történhetett velük. Derítsük ki. Mrs. Greer, elmehet. Igenis. Lydia Clarkson különleges ügynök. Mostantól én foglalkozom az ügyével. Egyedül nem boldogultak. Látom, alaposan megvizsgálták. Az zúzódásoktól és a kiszáradástól eltekintve az állapota egészen kiváló. A lányaim? Ők jól vannak, ne féljen. Itt vannak ők is a bázison. Igen, értem, de látni szeretném őket. Tud segíteni. Igen. De előbb én kérném a segítségét. Tudnom kell, mi történt a hajón. Kezdje azzal, hogy elmondja, mi az utolsó emléke. Sarah? Hogy kötött ki egy vízelvezetőn, egy halomroncson hánykolódva? Sarah? David. Küzdött ellene, de végül nem sikerült. Úgyhogy a tenger fenekére küldtem. Ezt eddig miért nem mondta el senkinek? Mert nem hitték volna el. Maga se fogja. Meglátjuk. Mi történt? A gonosz csak egy testben létezhet. A mi hajónk volt az. 4 hónappal korábban, 140 kilométernyire Savannától. Egy elhagyatott tűnő hajóra bukkantottunk. Vettem kartát. A fedélzeten látszólag nem tartózkodik senki. A hajó neve Mary. M-A-R-Y. Egy csapat elindul, hogy átvizsgálja. Vettem kartál, várjuk a jelentését.
Karthal, jelentkezzenek. Karthal, most léptünk be a kabinba. Tiszta. Jó, hogy rábeszéltél. Magamtól biztos, hogy nem jöttem volna. Nagyon Közkapitány. Viszlát. Köszönjük. jó van, jöhetünk máskor is. Érezted magad? Szevasz! Brian! Szép! Micsoda vörös! Hé, Tomi! Igen? Segíts Briannek a filézéssel! Nála jobb kapitány nem van. Őt ajánlom, David Greer. Persze, hogy ünnepekkor is dolgozik. Az én emberem akármit bevállal. 99-as rajzmondó már verezik el, érdekel? Michael, oda megyünk és megnézzük. Itt vár a jövőbeli gályánk. Gyere! 10 perc múlva licitálás. Valami később is elég lesz. Jó, legyen meg. Ezt viszont érdemes megnézni. Mit gondolsz? Nagyon szép darab. Német gyártmány. 36 tonna. Látom, ért a hajókhoz. Apámnak is volt egy. Az első hajó, amin valaha voltam. Feleleveníti a gyerekkorom. Ma nem látni ehhez hasonlót. Ennek lelke van. Bizonyám. Csak a kapitányát várja. Tovább folytatódik a forróság. A maximumok 32 és 37 fok között alakulnak. Ura reggel pedig Mary! 20 fok között. Mary Greer, dugd ki az orrod, és segíts a nővérednek teríteni. Kéne egy tetkó. Tommy szerint nem fáj. Tommy,
Elégszer csonkította meg magát ahhoz, hogy ne érezze. Anyu, nagyon zavar. Tudod a szabályt, Polipka, nem szabad piszkálni. Előbb-utóbb magától kipottyan. Miért nem lehet most? Nyomás, rajta, segíts a nővérednek. Szia! Igen? És milyen a rezmó? De menő! Ez most komoly. Meglepi? Méri? Az én vagyok! És Mérinek keresztelték. Lehetne ennél tökéletesebb? David, azt mondtad, hogy csak megnézitek, és nem ezt, hanem a Rezmondot. Igen. Döntenem kellett. Nincs a legjobb állapotban, de korához képest jól tartja magát. Kutya gumiszakban. Ez az elkorhat fa. Tele vagyunk omladékkal, látod? Az mi? Más hajók maradványai. Még régről. Drágám, ilyen az életben csak egyszer adódik. Különleges. Értem. És mégis honnan akarjuk előkeríteni a maradék 180 000-et? Eladjuk a kocsikat, és abból fizetjük. Mike felajánlotta, hogy 20%-ért Felajánlotta? becsatlakozik. Neki kellett volna rád szólnia, hogy hülyeséget csinálsz. Az Istenét, David! Ezt észszerűen kell csinálni. Észszerűen? Szere, az idei év maga volt a pokol, és egyre jobban érzem, hogy öregszem. Muszáj, hogy legyen egy saját hajóm. Nincs más lehetőségem. Nem dolgozom éhbérért. Életem végéig. Szépen kipofozzuk, és családi túrahajóvá alakítjuk, elviszik őket akárhová, és a legjobb az egészben a kerettörténet. Ó, kalandra fel a titokzatos Mérigél fedélzetén! Ez inkább halászhajó, mint sem egy istenverte tengerjáró! Mérinek WC-re kell mennie. A hajóé működik? Nem tudom, ez egy nagyszerű kérdés. David, működik a WC? Menjetek a marinába. Én elkísérem, úgyis rám fér egy kis friss levegő. Amúgy tele vagyunk pókokkal, csak gondoltam Helyes, szólok. ha már ennyibe került. Nézd csak, Lindsay! Ez mi akar lenni? Nézd, miket tudok! Felújítással együtt 260 lesz. Az első 2 évben nem is lesz nyereségünk. És egy csoda kéne ahhoz, hogy helyrepofozzuk az egészet. Tudom. Ne haragudj rám. Előbb szólnom kellett volna neked. Csak tudod, volt benne valami. Nem tudom megmagyarázni. Egyszerűen csak megragadott. Miért? Értem, hogy egy csini szirén ül az orrán, de iszonyat macerás. Akár csak mi. Én csak úgy éreztem, hogy az olyas valami, ami végre csak a miénk lenne. Valami, ami elvihet minket egy jobb helyre. Ne haragudj. Ne, David, várj! Nem kell bocsánatot kérned, épp
Épp hogy nekem kéne. Én voltam a barom. Megbocsátasz? Igen. Még szép. Rendben. És igazad van, ez egy nagy rakás szar. De mégis van benne valami, amitől úgy érzem, hogy ez kellett nekünk. Ez a hajó a jövőnk lehet. Ez a jövő tele rozsdás vassal, szakadt vitorlákkal és egy eldugult vécével. És pókokkal. Azokról se feledkezz meg. Na és mikor indulunk? Jaj, Istenem! Mibe rángattál bele minket? Mindenki kész? Igen! Na és te, Méri? Igen! A nyúl átbújik a lyukon. Igen? Megkerüli a fát. Kijön a lyukból. Aztán... mi is jön most? Ne, pedig jól indult. Nem egy perc megtanulni. Ne basz. Innen eljutunk Abakóba, majd elfordulunk a Herold-öbölnél, és úgy 14 csomóval vitorlát bontunk, és megcélozzuk Hamiltont. Abakóból Bermudába? Nem apróztad el, kapitány? Az egész nyílt tenger, és végig hátszelünk lesz. Spórolunk az üzemanyaggal. Jó van. Tehát a hivatalos családi próbamenet reggel 6-kor indul. Senkire nem várunk. Igenis, kapitány. Lám, az ördög retteget háromszögébe merészkedik bátor tengerész a kísértett hajóján. Jay, tedd le a piát, és ne hozd a frázt a kicsikéimre. Nem ijedtem meg. Szerintem izgi. Ugyanaz a nevünk. Tényleg, ki is volt ez a Méri? Az nem derült ki. Az utolsó ismert tulaj William Sanfree, egy georgiai tengerésztiszt. Be akarta utazni a világon. Ehelyett a hajón nem volt senki. Az összes utasnak nyoma veszett, és most az én barátom ül a fedélzetén. A te helyedben még egyszer átnézném a parti őrség jelentéseit. Már mindent átnéztem, és rendben voltak. Ez semmit nem jelent. Ezeken a vizeken vagy egy tucat hajó bukkan fel magányosan hánykolódva. Se legénység, se kalóztámadásra utaló nyomok. Titeket nem érdekel, mi történt. Te is tudod, hogy minden hajó történetében van némi rejtély, de épp ettől olyan izgalmas. Mindegy. Nem is számít, ez egy gyönyörű hajó. Még gyönyörűbb névvel. Ígyunk David Greer kapitányra. A legjobb kormányosra, akivel valaha volt szerencsém együtt dolgozni. Halljunk egy beszédet, kapitány! Nem. Rajta, állj fel, gyerünk! Jó. A barátaimra és a hajós társaimra. Mike, a segítséged és kitartásod nélkül ez nem jött volna össze. Az én gyönyörű feleségemre, egy halász büszke lányára, aki oly sok mindent feláldozott azért, hogy felnevelje a lányainkat, akiket a világon mindennél jobban szeretek.
És a végtelen horizontra. Apu! A végtelen horizontra és az új kezdetre. Az új kezdetre! Na jó, idő van. Gyertek, ide hozzám. Nyomás, legyen rajta a fotózkodni. képen. Van már vagy 20 millió közös képetek. Nem hal bele, ha ebből kimarad. Megcsinálod közt. De Nem ne gáz. szúrd. Tessék. Mondjátok, hogy Méri! Figyelem! Széles mosoly. Mary! Mary. 3, 2, 1. Valaki kéri el a Miért dobtad személyét. el? Jó lett. Tök szuper. Minden oké? Igen. Tuti? Igen, bocsi. Nincs gáz. Gyertek. Az a nyuszifű. Jó Hol lesz. érezted? Milyen luszifűr, a szarvasagacs! A szirének tengerre csábítják a hajókat. Elvileg szerencsét hoznak. És persze mindig félmeztelenek. Csini kis szirén, takard le szépen. Hullámok ringassanak, hullámok ringassanak, a tenger néked énekel, hát álmodj édesed. Csak nem sok volt a margarita. Nem. Inkább nem is tudom. Idegesség? Igen, lehet. A részemről is. Mike és Tommy már munkához láttak. Tartsd rajta a szemed. Azt hiszi, pár olcsó tetkóval megnyeri a lányunkat. A tiédbe vált nálam. Tudod, Jay szerint az a faragott szirén több mint 300 éve készülhetett. Ami, wow, nem kis szó. A görögök szerint a szirének csak démonok. Álcában, akik a vesztükbe csalják a tengerészt. A démonoktól sokkal kevésbé félek, mint attól a kurva törlesztő részlettől. Minden rendben lesz. Érzem. Csak szeretném, ha büszke lennél. Az is vagyok. Te vagy a kapitány. Az én kapitányom. Biztos vagy benne? Igen. Már nem kísért a múlt? Nem. Nem, csak a jövő számít. Tiszta az égbolt. Tiszta az égbolt. Igen. Jól van, engedd ki! Mehet! Az basszus! Fogod! Igen. Most figyelj, Polika!
Június 23-a, tengerszoros, 22 kilométernyire Floridától. A szélesség rendben. Húzd be a fővitorlát! Hamarosan sötétedni kezd. Igenis. Hali, Mike kérdezi, csirkét vagy halat? Csirkét! Halat. Jó lesz a csirke is. Menő bikini. Mi lett a többi ruháddal? Hol van a szörfös sortok? Itt nem nagyon fogok szörfözni. Érthető. Szia! Te mit kérsz? Csirkét vagy halat? Halat. Hol van a húgod? Picasso épp a legújabb mesterművén dolgozik. Semmit se tehetek. Segíts be Mike-nak. Sokat tanulhatsz tőle, mire beindul a turista szezon, te is dolgozhatsz. Tényleg igaz? Micsoda? Amit Jay mondott, hogy a hajókról csak úgy eltűnt a legénység. Mintha ott se lettek volna. Jaynek kicsit sok volt az ingyen tekila. Amúgy meg bántja, hogy a legjobb embere ott hagyta. Senki sem tűnik el csak úgy. Sok minden történik a tengeren, néha rossz dolgok, ezt te is tudod. Igen. Pont, mint a szárazföldön. Igen. Segíts Mike-nak. És vegyél fel valamit, mielőtt apád infarktust kap. Mary Greer! Elmondanád, miért zárkóztál be? Mary! A családom. Mi az? Sodródunk. Tommy? Tommy? Hullámok ringassanak. Tommy? Ringassanak. A tenger néked énekel. Hát álmodj édesem. Hát álmodj édesem. Tommy? Hullámok. Miért húztad fel a horgonyt? Azt akarja, hogy menjünk tovább.
Tommy, gyere, menjünk le. Tommy, nyomás! Ez most parancs! Onnantól fogva egyetlen szót sem szól, csak némán magába fordult. Ábakóban ki kellett tennünk. Vagyis magára hagyták. Tommy egyedül maradt, igaz? Ő nem Tommy volt. Már nem. Június 24-e. Heroldöböl, Abaco-szigetek. Nem bocsátja meg, ha elhallgatod előle. Miért nem próbálsz beszélni vele? Mégis miről? Arról, ami történt. Mondja. Kicsikém, a fiút tegnap megpróbált megölni. Elég, ha annyit tud, hogy nem passzol. Tommy nagybátyja ezeken a vizeken halászik. Ő majd eljön érte. Akkor ennyi? Csak úgy itt hagyjuk? Egyedül? Nekem támadt egy késsel Sarah. Nem engedhetem vissza a hajóra a lányokhoz. Főleg nem Lindsayhez. Figyelj, már 4 éve ismerem a srácot, és én hoztam ki a javítóintézetből, miközben a családja tudomást se vett róla. Igenis a szívemen viselem a kölyök sorsát, de egyszerűen túl sokféle baja van, amit mi nem tudunk megoldani. Így is van, mint dolgoznunk. Értem. Sarah, azok után, amin keresztül mentünk, én nem vagyok hajlandó feladni. Jól van. Tudom, hogy mennyire bánt a dolog, és őszintén sajnálom. Nem hiszem el, hogy mindketten úgy tesznek, mintha mi se történt Nem, volna. ez nem igaz. Mindnyájan... Egy csónakba nevezünk. Nem ezt Komolyan akartam ezzel mondani. jössz. Tommy volt az egyetlen, akivel tudtam beszélni. De rajta kívül nincs senki. Kicsim, velem is bármikor beszélhet. Azt mégis hogy gondoltad? Lindsay! Hogy bízhatnék meg Lindsay! benned azután, hogy megcsaltad apát? Oh. Jó vagy? Mi az? Hagynom kellett volna, hogy elmondd neki, mert rosszul tettem, hogy téged is beleráncigáltalak ebbe az idióta katyvaszba. Annyira sajnálom. Nem lett volna szabad, nem ne te haragudj. ráncigáltál bele, érted? Azért tettem, mert fontosok vagytok nekem. Ja. Csak egyszer fordult elő, és most már vége. Ezt David is tudja. Amúgy meg egyikünk se tökéletes. Jó pár dolgot elcsesztem én is. Ez a hajó csak a kettőtöké. Összeköt titeket. Új utat ígér mindannyiunknak, ez tuti. Őszintén mondom. Jó? Köszönöm. Jó van. Nem lesz baj. Fél óra és indulunk. Igenis. Mi történt Mike Alvarezzel? Jó barátok voltak, nem volt valami más is? Nem. Mike olyan volt, mintha David öccse lenne. Családtag volt. Bőven volt, mint dolgoznunk. David sokszor mondta ezt. Csak egyszer voltam hűtlen hozzá. Jól van. Azt mondta, hogy a családból Mary volt az első, aki a hatása alá került. Igen.
Mit gondol, miért pont ő? Nem tudom, talán mert ő volt a legfiatalabb. A gyerekek elhiszik azt, amit mi nem. Ebből táplálkozott, ezt használta fel. Ezért végül muszáj volt megölnöm, meg kellett ölnöm, meg akarta. Tartunk egy kis szünetet. Addig gondolkozzam. Mondtam, hogy nem hisz majd nekem. Nem is azért vagyok itt. És nem is azért, hogy véleményezzem a házasságát és a félrelépéseit. De Sarah, kettőnk közt szólva, ez nem fest túl jól. Én is tudom, hogy fest, de akkor is így történt. Igencsak nehéz megértőnek lennem. Miközben maga azt állítja, hogy valamiféle entitás megszállta a hajójukat, és mindenkit a fedélzeten. Képzelje magát a helyembe. Hogyha látni szeretné a lányait, olyat mondjon nekem, aminek van értelme. Akkor végig sem hallgat? De igen. Utána viszont szeretném, ha együttműködne. Mert ők csak cserbehagyással vádolhatják meg, én viszont gyilkossággal is. Mary? Mary? Mary! Mary! Mary, gyere elő! A rohadt életbe! Mary! David! David! Gyerünk már! Vagy egy jó órája kidőltek. Delfinekről álmodnak. Nem értem. Mintha valaki kívülről rám csapta volna az ajtót. A régi hajó ez. Magas a páratartalom. Ilyenkor kicsit megdagad a fa. Pedig valaki rám csapta az ajtót. Mellesleg lábnyomokat is találtam. Biztos csak Lindsay volt. Így áll bosszút, ennyi. Azért, ami Tommyval történt. Valószínűleg minket hibáztat. De Mike elmondta, hogy mi történt. Majd beszélek vele, jó? Nem kell. Egyelőre hagyjuk békén. Azért megkérnéd Mike-ot, hogy vizsgálja át a hajót? Ja. Na
És most? Negatív! Te megértél? Nem már, te kretén! Mi az a kretén? Keres rá! Tényleg, nincs is neted. Most! Egy csík! Halleluja! Jól vagy? Próbáltalak elérni, hiányzol. Au! Fejezd már be! Csodák csodájára lassan csak lesz térerő. David? Mi a baj? Az előbb felhívtam a kórházat. Tommy tegnap éjjel felakasztotta magát. Jézusom! Isten! Van valami hírünk Tommyról. Sikerült visszajutni a Floridába. Felhívtam a kórházat, de a térerő nem az igazi. Most már biztos otthon van. Mary, ne csesztesd már a fogad. De már annyira zavar. Ki fog esni, kicsim? Légy türelmes, jó? Nem hagytunk a vacsorából a néninek. Néninek? Ja, szerzett egy képzeletbeli barátot. Egész éjjel fent van, és folyamatosan vele beszélget. Vigyázz, Mary, meg fog enni. Jézusom! Jól vagy? Mi a fene volt ez? Miért csináltad? Mondj már valamit! Mary! Mutasd, kicsi. Miért csinálta ezt? Nem tudom, kicsi. Mi a fene ütött beléd? Gondold végig, mit csináltál. Aztán pedig bocsánatot kérsz a nővérettől. Megértetted? Láttad ezt? David!
Minden oké? Igen. Igen? Azt hiszem. Furán viselkedik, mióta odaengedted a kormányhoz. Jaj, Sarah, ne kiabálj Ne, már! ne mondd nekem, hogy ne kiabáljak. Valami nagyon nincs rendben, érted? És nem csak Michael. Én hallottam. Azt hiszem, hogy láttam. Volt ott valami. Nyugodj meg, Sarah, mindkettőnkre ráfér egy kiadós alvás. Egy friss fejjel végig Hogyan tudjuk tudhatnék gondolni. az elmúlt pár nap után? Jézusom! Azok után, ami történt, David! Talán jobb lenne, ha visszamennénk. Istenem. Figyelj! Itt valami nagyon komoly gáz van. Érted, David? Olyasmiket hallottam és láttam, amiket fel se tudok fogni. És a legrosszabb az, hogy érzem is. Érzek valamit, és jól tudom, hogy te Én pedig azt tudom, hogy most már semmi értelme sincs visszafordulni. Sarah! Én tudom, hogy nagyon feszült vagy, és én is az vagyok, de ez most egy balszerencsés időszak, ennyi az egész, David, túl ez leszünk nem rajta. szerencse, hanem inkább egy átok. Átok? Igen, mintha átok ülne a hajón. Lehet, hogy miattam. Folyton az jár a fejemben, hogy miattam van, amit Erre a elkövettem. hajóra tettem fel az egész életünket. Igenis, eljutunk Hamiltonba. Garantálom. Te meg kurva gyorsan verd ki a fejedből azt a kibaszott átot. David! Fejezd be! Fejezd be! A picsába! Lindsay, szia! Jobban vagy, kicsim? Mary? Sikerült összeszedned magad? Jó van. Sarah, nyugodj meg. Anyu! Mary! Kicsikém! Jól vagy? Jó, édesem, úgy aggódtam, érted? Semmi baj. Segített kihúzni. Kicsikém, mit csináltál? Mi történik veled? Mire kettőt pislogsz, már Bermudában leszünk. Minden rendben lesz. Mi ez az egész? Nem tudom. De minden rendben lesz, ígérem. Megígérem. Jobban van. Igen, már nem vérzik. Lindsay épp most altatja. Neked is vannak álmaid? Vannak? Éjszaka Michael váltjuk egymást a kormánynál. Hogyha a vihar nem ér utol, reggelre Hamiltonban leszünk. Többször nem horgonyozzuk le a hajót. Június 28-a, Bermuda gyűrű, Csendes-óceán.
Parti őrségjelentés, Mary. Martin Egan kapitány, 1885. április 3-a. Egan kapitány. Elindult Charlestonból 70 fokkal délkeletnek. A zátonyra futott hajónak csak az orrdíszét találták meg. Martin Egan feleségét, Maryt égésnyomokkal találták meg a hajó orrán. A gyászoló anya szerint egy átok felelős a lánya eltűnéséért. Paris kapitány 50 fokkal délkeletnek indul. Eltűnt. William Semfrey kapitány. Semfrey kapitány Savannahból indult kelet felé. Nem tudni, mi lett az elveszett gyerekekkel. Mindhárom hajóút, ahogy a miénk, pont ugyanott ér véget. A szigorkor a bűnösnek talált, s tengerbe vetett egy boszorkányt. Gyermekeit elragadták, úgy tartja a mese, egy nap eljön, hogy a tiédet elvegye. Változik az úti célunk. 42 észak, 78,2 nyugat. Irány 90 fok. Biztos vagy benne? Elég jól haladunk. Csak csináld, Mike. Igenis, kapitány. Három különböző hajó, és mind ugyanott tűnt el. Miért hallgattad el ezt előlünk? És ez a három csak az, amiről tudunk. Ki tudja, hogy hány volt még? Valahányszor ez a hajó nyílt vizekre ért. Emberek tűntek el, David. Azt se tudja senki, hogy eredetileg kié volt ez a hajó. De most már a miénk lett. Borzalmas dolgok történtek ezen a hajón. Jane-nek igaza volt, hisz te halász vagy. Az ilyesmit mindig messziről elkerülted. Gondoltad, hogy elég lesz szimplán átfesteni, és már el is törölted a múltját? Ez most nem a múltról szól, éppen, hogy a jövőnkről. Ezen a hajón senkinek sincs jövője! Semfreynek, az előző tulajnak, volt egy kisfia, és azt hiszem, hogy az a nő elrabolta, pont mint abban a legendában a nőről, aki elvesztette a gyerekeit. Elég! Elég! Azért tettem, mert ott akartam hagyni azt a kikötőt. Azért, hogy vége legyen az állandó szivatásnak, hogy nem mások döntsenek az életünkről. Azért tettem, hogy végre megszabaduljunk tőle. Nem, ő már nincs ott, David. Hónapokkal ezelőtt elment. Egymásnak uszított minket. Legyalult. Ezelőtt már 3-szor megtörtént. 3-szor fordult elő, hogy a kapitánya, a legénysége, a családja mindannyian eltűntek. Őket is ugyanoda küldte.
Lehet, hogy ott van ereje tejében, mert ott halt meg. Sarah, csak azért, mert a történetük egybevág, még egyáltalán nem biztos, hogy valami szörnyűség történt velük. Pont maga mondta, hogy a nyílt vizeken sok minden történhet, és ha igaz az, amit mond, ha valami berántotta, és egy adott irányba terelte magukat, miért fordultak meg? Nem, már nem fordulhattunk meg. Túl késő volt. Akkor miért nem ugrottak ki? Maga nyilván nem járt a tengeren. Tudja, egy hajóról nincs hová menekülni. Az óceán kellős közepén, 25 méternyi fán és acélon rekedve tudja csak meg az ember, mit jelent a valódi rettegés. Nem engedte volna, hogy elmenjünk. Maga komolyan ezt hiszi? Befészkelte magát a fejedbe, amint megpillantottad. Mindnyájunkkal ezt csinálja. A miénket megelőző hajóutak koordinátái mind megegyeznek a mieinkkel. Szinte pontról pontra. Még végül ugyanott kötnek ki. Oda visz minket is, ahová a többieket. Valami baj van Maryvel. Mary! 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 Mary, nézd rám! Teljesen lefagyott! Nézd rám, Mary! Uram Isten, jéghideg! Mike! Küldj ki segélyelet! Mike! Nézd rám! Mike! Mi a franc ez? Jól vagy? Jól vagy, szívem? Igen. A fővitorlának annyi. A rádiónak és a netnek is. A mobilok eltűntek. Csak a műholdas telefon maradt. Nincs több benzinünk se. Valamennyit talán haladhatunk, de segítség nélkül várnunk kell, míg lesz szél. GPS és szanár nélkül honnan tudjuk, merre van Hamilton? Mary is rosszul van. Nem Hamiltonba megyünk. A legközelebbi hajóútvonal a cél. Ott fellövünk egy jelzőfényt, felvesznek, és itt hagyjuk ezt a kurva ladikot. Mike? Mi lett a műholdas telefonnal? Kidobtam. A többivel együtt. Egyik sem kell. Nem akarsz te visszamenni. Hallom a hangodon, Dave. Minden, amit szerettél, már az ő tulajdona. Azt hitted, a családod új életet kezdhet. A tengeren. De itt csak a halál vár. Sarahra, a lányokra, rád, rám, mindannyiunkra. Ide hallgass, Mike. Keressünk egy hajóútvonalat, és szerzünk neked segítséget. Senki sem segíthet. Te is hallod őt, Dave?
Hazaszólítja a hajót! Van egy kis víz a termoszban. Próbálj lehiggadni. Higgadjak le! Higgadjak le! Túl öreg vagy! Rettegsz! Engedelmeskedj neki! Majd én lenyesegetem neked a húsos csontjaikról, csak nyisd ki a kurva ajtót, David! Kellek neked! Te nem vagy elég bátor ahhoz, kellek neked! Lent a mélyben, lent a mélyben, lent a mélyben, nyisd ki a rohadt ajtót! Tommy? Tommy? Hogy kerülsz te ide? Visszajöttem. Érted? Lindsay! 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 Segíts! Úristen, kicsit! Nem lélegzik! De igen! Életben van! Vigyük le gyorsan! Jól van! Gyere! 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 Gyere, kicsi! Tessék! Nem lesz baj! Foglak! Nem lesz semmi baj! Gyere, forduljunk meg! Jó. Igen, fogok! Azt hiszi, megőrültem. Ilyet nem mondtam. Nem is kellett, az arcára van írva. Fogalma sincs, mivel áll szemben. Mondja el. Mondja el, mi történt Mike Alvarezzel. Mondja el, mi történt a férjével. Mondja el, hogy mi lett a vége. A vége? Június 29-e. Helyszín ismeretlen.
Már nem kell félned! Nem sokára találkoztok! A gyerekek! Hol vannak a gyerekek? Hol vannak? Ők már nem a te gyerekeid! Hozzátartoznak! Megkaparította a lelküket! Hol vannak a gyerekeim? Hol vannak? Gyere! Megkeressük a lányokat! Meg kell fordítanom a hajót! Nem veletek megyünk sehová! Nem maradsz itt egyedül, világos! Persze! Szeretlek! Jó van! David! Lindsay! Nincs semmi baj! Itt vagyok! Itt vagyok! Itt vagyok! Itt vagyok! Apa, hol van? Oda fenn! Siessetek! Gyorsan! Gyorsan siessetek! Ez az! Kifelé! Gyorsan másztatok! Ügyes vagy! Méri, te jössz! Ez az! Gyorsan! Lekeljünk a hajóról! A mellék, menjétek meg gyorsan! Nem tudom, hogy kell! Segítek! Mozom a létrát! Kész vagytok! Gyorsan! Gyertek! Ez ott kicsim! Mász le! Siess, Méri! David! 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 Gyere!
Kizuhantam a hajóból. Én próbáltam megkeresni őket, de nem maradt erőm végül. Nem találtam őket. Majdnem elkapott. De sikerült megölnem. Megöltem, és most szabad vagyok. Nem veheti el őket. Tőlem nem. Más nem számít. Szeretném látni a lányaimat. Mit gondol? Kap néhány percet a gyerekeivel. Ennyi mindenkinek jár. De ha ragaszkodik a meséjéhez, hát nézze meg egy pszichiáter, és utalják be egy intézetbe. Ha valakit ekkora trauma ér, az hajlamos kitalálni egy történetet, ami segít feldolgozni. Ez lehet halálközeli élmény, vagy bűntudat. Akárhogy is, magának volt igaza. Ő tényleg őszintén beszélt. Hölgyem! Lépjen hátra! Jézusom! Azonnal jelentek.
Magyar hangok. Epres Attila, Kisvirág, Makranci Zalán, Vidasára, Bogdán Gergő, Bak Julianna, Bognár Gyöngyvér, Bácskai János, Szabó Andor, Németh Attila, Orbán Gábor, Kereki Anna. Magyar szöveg Fülöp Áron. Hangmérnök Saróka Vajk és Pap Krisztián. Gyártásvezető Szőke Szilvia. Szinkronrendező Szentesi Dorottya. A szinkront a Digi Kft. Megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Jávor Marta.